Sziasztok, Kelek Ákos vagyok, nézzétek ti is az NSO TV-t. Ricardo Moniznak mennie kell a Fradiból. Sokat beszélgettünk korábban a Fradiról, meg egyáltalán Ricardo Moniznak a szerepéről. És hát ugye visszaemlékezve az első beszélgetésre, az idei bajnokságra vonatkozott, én azt mondtam, hogy bajnok lehet akár a Fradi is, és ezt arra alapoztam, hogy jött egy olyan edző, aki nem akart egy ilyen hétköznapi szereplője lenni a magyar futballnak, hanem azt próbálta megmutatni, hogy hogyan kell dolgozni. Nem csak az eredménytelenség, hanem a mutatott játék is erősen visszaesett. Ahhoz képest, mint amivel Moniz ide belépett, akkor mindannyian lelkesedni tudtunk, hogy milyen lendületesen megy erőre a Fradi. De próbálja az ember ilyenkor összerakni a képet, amiket ha nyilván minden nap nem vagyunk ott, és látjuk mondjuk a mérkőzéseket. Ugye szó volt arról, hogy sokat edzettek, túledzett a Fradi. Egyébként erre utaló jelek voltak már tavasszal is, mert az utolsó 4-5 fordulóban már térdén mázott a csapat. Ezt nem csak úgy kell érteni, hogy agyon vannak edzve a játékosok, hogy fizikálisan, hanem mentálisan, tehát rengeteget voltak a pályán. Ez is elképzelhető, de összességében nyilván az eredménytelenség volt az, meg az a kilátástalanság, amivel most a Fradi pályára lépett. Tehát én most azt látom, hogy volt itt egy edző, aki akart dolgozni, és akart valamit csinálni. Korlátlan úr volt szakmai kérdésekben a Ferencvárosban, rengeteg százmilliójába kerülhetett ez a Fradinak, hogy ilyen neve nincs, színvonaltalan játékosokat idehozott. Most név nélkül nem sorolom a hollandokat és a többit. Hát ez mind az ő döntése volt. A Fradi vezetői ráhagyták a Monizra ezeket a szakmai kérdéseket, csak fizették a cehet. Mi hiányzik a magyar futballból ahhoz, hogy a magyar edzők azok jobbak legyenek, végre egyszer mutassanak fel valami eredményt, mondjuk nemzetközi szinten az Európa Ligában ne essünk ki az első körbe, vagy a Bajnokok Ligája selejtezőjébe. És mi az, ami hiányzik ahhoz, hogy egy külföldi edző fölött egy nagyon komoly kontroll legyen? Ez jelen pillanatban ebben az ügyben a Ferencvárosban nem volt meg. Van egy ügyvezetője, az Oroszpali, van egy klubelnök, a Kubatov Gábor, és azt gondolom, hogy ők voltak azok, akik ezekben a kérdésekben döntöttek, mármint, hogy Moniz legyen az edző. Mindig ezt mondjátok, de én nem látok egy olyan markáns embert, aki ebbe az egész vállalatmodellbe tényleg bele tudna úgy illeszkedni, hogy ő ért a futballhoz. Tehát én azt látom, hogy sajnos Magyarországon, és ebben most mindenki belet, a játékos nem tud úgy futballozni, ahogy egy futballistának kell, egy klubvezető nem tud úgy klubot vezetni, ahogy egy klubot vezetni kell, és egy edző nem tud úgy edző lenni, ahogy azt egy edzőnek koncepcionálisan lennie kellene. Belül nem lehet olyan volt futballistát vagy szakember találni, aki kötődik a Fradihoz, és ne tudta volna ezt az egészet kontrollálni. De nem tudsz egyet mondani, nem tudsz mondani ezzel mondjuk egy... Ezzel azt mondani, hogy a Moniz kiváló munkát végzett, csak nem volt, aki kontrollálja. Én azt mondom egyébként, hogy lehet, hogy a Moniz azt az iskolát, amit ő Hollandiában megtanult, ami egy felkészítő... Soha nem volt vezetőedző Hollandiában. Oké, rendben van, de ettől ő még tud mondjuk a képzés és a továbbképzés, a fejlesztés, hát az erőlét... Ott az utánpótlás. Jó, Gyuri, de érted, nem hallgatod végig. Tehát egy ilyen típusú edző tud valami más mutatni a magyar futballban. A magyar futball azért nem tudja ezt befogadni, mert nem tud koncepcionálisan gondolkodni szakmai kérdésekben. Hogy gazdasági kérdés. 24 meccsből bajnokságot akar nyerni, el kell adni valahogy a csapatot. Rengeteg pénzt beleraktak itt a Fradi vezetők, és 24 pontból megszerez 6-ot, azt jó, hiszem. Na de te... Ez hogy adod? Okay.